A Tesla Optimus robotjának a napokban új kihívója akadt, aki, ha nem is feltétlenül ügyesebb, mint a versenytársai, de a megjelenése, az egészen váratlan, aminek az az egyszerű oka, hogy amíg az összes többi gyártó olyan robotot szeretne építeni, mint amilyet egy menő hollywoodi skifiben látnánk, addig a Memo úgy néz ki, mintha egy Pixar animációs filmből szabadult volna ki. A robotnak nem csak a megjelenése sugároz megnyugtató érzést, de a fejlesztés során kifejezetten szempont volt, hogy semmiképp se okozhasson sérülést az embereknek, így például a végtagjai minden további nélkül arrébb lökhetőek, és rendelkezik úgynevezett passzív stabilitással is, magyarul akkor sem esik rá senkire, ha lemerül. A cég egyenlőre nem sokat árult el a robotot működtető technológiáról, de az biztos, hogy a saját fejlesztésű Act-1 modell segítségével a robot képes elsajátítani és kivitelezni összetett feladatokat is, mint például az asztal leszedése, a mosogatógép használata, a ruhák összehajtogatása, a kávéfőzés és egyebek.